Az egy nagyon-nagyon okos ember. De Putyin tudta, hogy bárki lehet az Egyesült Államok elnöke, bárki, akárki, csak Hillary ne. Mert Hillary az ki fogja nyiratni Putyint. És most akármennyire azt szeretek, hogy jaj, már nem, ki tudja nyiratni, és ki is akarta nyiratni. Putyin tudta, hogy bárki lehet az elnök, csak Hillary nem. Na már most, Trump gecire mégres lett ez a sok büdös szar demokratára, és azt mondta, hogy elindul az elnök választáson. A YouTube, a Google, a CNN, a Facebook, a faszom Messenger, a minden összefüggésben van. Mind benne van a politikában. A demokraták, azok pénzelnek mindent. Mindent a demokraták pénzelnek. Az Európai Uniót, mindent a demokraták pénzelnek. Kibaszott nagy poliprendszer. És ebbe a poliprendszerbe azok az emberek tartoznak bele, akik biztosan tudják, hogy a New World Order az meg fog történni, és ennek tudatában csinálják azt, amit csinálnak, kibaszott sok pénzt kapnak Sorostól, kibaszott sok pénzt kapnak mindenkitől. Hát itt volt Trump, meg itt volt Putyin. Na már most, Putyin tudta, hogy neki tök miért, hogy ki az elnök, csak ne Hillary legyen. Trump jókor jött, és jókor volt jó helyen. Tudtott mindenkiről mindent. Az összes média, mindenki lehúzta Trumpot, hogy ő nem lesz az elnök. Ő egy hülye, egy barom, egy seggfej, egy kretén, egy állat. Egy üzletember, aki nem hülye, nem seggfej, és nem állat, hanem kibaszottul okos. És nem egy-kettő, hanem 5-6 lépéssel van mindenki előtt. Na már most, az történt, hogy Trump mondta, hogy ő elindul az elnökválasztáson, és